A mai világban már egy telefon és egy számítógép elég ahhoz, hogy bárhonnan tudják pénzt keresni. Ennél nagyobb áldást, és mégis az emberek nem akarják felhasználni az információt, pedig az internet ereje tényleg megváltoztatta az egész világnak a működését. Telefon és egy kis laptop elég ahhoz, hogy bárhonnan tudjál dolgozni és pénzt keresni, le kell ülni, tanulni, nem varázsütésből fog jönni neked a pénz, tudnod kell valamit, hogyha interneten akarsz tevékenykedni, amiket én oktatok, az a videószerkesztés, weboldalfejlesztés, kommunikáció, szövegírás, e-mail kampányok, e-mail marketing, chatbot programozás, ezeket mind-mind-mind vagy saját cégedbe tudod beapplikálni, vagy más embereknek, és ezzel tudsz pénzt keresni. Tehát valamilyen tudásnak lennie kell a kezedben, és ha tanulsz valamit, neked is sikerülhet, tehát ne húzz az időt. Tehát, hogyha szeretnél, tanulj velem, weboldalon marketingsuli.com, ott találkozunk, sok sikert, ciao.